Sziasztok! Itt vagyok Angliában, megálltam egy ipari parkban, elmentem bevásárolni, hiszen már is készítem nektek a következő receptes videót. Mostantól a Kamionos Menü című videókban találjátok majd a diétás ételeket, míg az igazi kamionos ételek című videókban pedig a kalóriadúsabb ételeket fogom nektek bemutatni. Így lesz ez a mai napon is. Rögtön kezdünk egy spanyol étellel, Spanyolországban ismertem meg, akkor ott dolgoztam 3 évig, ez nem más, mint a spanyol tortilla. Készítsük el. Kell hozzá egy kevés burgonya, ezt én már meg is pucoltam. 222 g. Jó, kezdünk. Egy kisebb fej vöröshagyma, 90 g, és 2 gerezd fokhagyma, 4 g. Mielőtt belekezdenénk az étel elkészítésébe, egy picit megélezzük a késünket. Nagyon fontos, hogy apróra szeleteljük fel a hagymát. Nagyjából ez az a láng, ami nekünk kell, és ismételten olívaolajat teszek, és hát ugye a zsiradékot én leszoktam csökkenteni. Hát most ennyi, ehhez egy kicsivel többre van szükségünk, mert a hagyma amúgy is fel fogja venni, illetve a burgonya is. Rendben, szóval pirítjuk kislángon a hagymánkat. Addig viszont nem tétlenkedek, mert a burgonyát is fel kell szeletelni. Ezt pedig már is mutatom nektek milyen szeletekre. Tehát ezek ilyen kisebb burgonyák, ha kettébe vágod, az tökéletesen elegendő. És hát nagyjából nézd, ilyen 2-3 millis szeletekre szoktam én legalábbis, de annyira nem az a lényeg, hogy most mindegyik egyforma legyen, figyelj, hát ahogy esik puffan alapon, azért igyekszek úgy helyjel közel egyformára, tehát ilyesmi szeleteket kapjunk. Így ez egy bőséges adag lesz, hát ez talán inkább 2 személyre, vagy hát ki mennyit bír enni. Közben pirulgat nekünk szépen a hagyma, tehát nagyon fontos ennél az ételnél, hogy kislángon készítsük, különben meg fog égni. Rendben, adhatjuk hozzá a burgonyát, és nézd, nagyjából szerintem egy olyan kb. 10 percig fogjuk itt pirítgatni. Nagyon egyszerű a fűszerezése. Én ezt nem szeretném, ezt az ételt bonyolítani. A spanyol, olasz ételek az egyszerűségükről híresek, úgyhogy egy pici sót adok hozzá. Én himalájai sót használok, és egy csipet borssal is megszórom. Ezzel a burgonyás történettel ne kapkodjál, tehát ennek teljesen meg kell puhulnia, és majd akkor fogjuk hozzáadni a tojást. És ezért is készíts kislángon, mert meg fog akkor égni a hagyma, illetve hát a burgonya is. Jó? Hát amikor úgy érzed, hogy már ehető, nem roppanós, akkor adjuk hozzá a tojást, amit közben én fel is verek. Hát van egy ilyen kis szkárniás bögrém, aminek eltört a széle. Ne flancoljunk, ebben felverem a tojást, és akkor ezt fogom hozzáadni. Ha akarod, akkor egész nyugodtan fűszerezheted még. Tehát nagyjából 10 percig sütögettem itt a burgonyát, lepróbáztam, nagyon finom, pont jó, és most eligazgatjuk itt az edényünkben, serpenyőnkben. Szerintem így helyjel közel tökéletes. Jó, jöhet hozzá a tojás, amit én felvertem, tehát 4 darab tojást adok ehhez a mennyiséghez, úgyhogy ez egy igen ütős reggeli lesz. Ha szeretnéd a kalóriáját csökkenteni, akkor ezt az ételt nem ajánlom neked. Ezt úgy tudod csökkenteni, hiszen se a burgonya nem fér bele nagyon a diétába. Továbbá ugye a tojásnak a sárgáját nem szokták enni diéta alatt. És még egyszer, tehát kislángon, hát egy kicsit nagyobban, így valahogy, lezárom, és hagyjuk itt sülni magának. Nagyjából szerintem megint egy olyan 8 perc, 8-10 perc egy oldal, szerintem az úgy elegendő lesz. Pontosan 8 perce sül kislángon a tojás. Akkor láthatod, ehhez hozzá nem nyúltunk azóta, és szépen mozog benne. Oké. Na, ha jól dolgoztunk, már pedig bízzunk benne, hogy jól dolgoztunk, el is zárom addig a gázt. Akkor most ezt szépen ki kell tudni tenni.
Ha nem voltál elég türelmes, vagy valami nem jól sikerült, akkor ki fogod tapasztalni, ebben a pillanatban ez szét fog törni. Ez a tojásod. Wow! Egyenlőre jól dolgoztunk, úgy érzem. Ha sok lenne benne az olaj, akkor most így le ne fordítsd, mert aztán így minden olajos lesz. Tehát láthatod, frankó, ebben nincsen olaj. De annyi van, hogy kikente úgymond a serpenyőnket. Fogod és rá pördíted, és voilà. Hát még hagyjad, sülhetett volna egy picit, de ha akarod, akkor még tovább tudod sütni a másik oldalt, de az volt a lényege, hogy szépen egyben maradjon. Oké? Tehát ennyi a trükk. Le is lehet takarni, de igazából én már ilyenkor nem szoktam. És akkor sütöm a másik oldalt is, szintén 8 percig. El is készült az első ételünk. Nincs más hátra, mint elfogyasztani. Próbáljátok ki, mert egy nagyon ütős étel, egyenesen Spanyolországból hozva nektek. Jó étvágyat hozzá! Kicsit szeles az idő, és jól látjátok, igen, sapka van rajtam, pedig már március van, és ennyire hűs van itt Angliában, de ez nem gátol meg minket abban, hogy elmenjünk egy picit sétálni. A következő recept, közben nézzétek meg, egy ilyen mindent bele étel. A kamionosok nagyon szeretik az ilyen jellegű ételeket. Próbáljátok ki, mert nagyon adja, nagyon ütős kaja. Kezdjünk bele az ebédünk elkészítésébe, ami egy igencsak testes leves lesz. Első játékosunk egy közepes vörös hagyma, ami hát mondjuk 100 g. Kaptam tőletek házi kolbászt, hát ez nem ekkora volt, de becsócsáltam. Ezt kérlek szépen, ez is 100 g. Szerintem ennyit beleteszünk. Ez füstölt főtt sonka, az osztrák Aldiban vettem, nagyon jó minőségű, nagyon jó illata van, tényleg nagyon szép. Ez kérlek szépen 450 g és 200 kalóriát tartalmaz 100 g. Bőségesen hoztam fokhagymát, 14 g, burgonya, 238 g, sárgarépa, ízlés dolga, hogy teszel bele, kérlek szépen ez 130 g. Jó, nagyjából ennyiből fog állni az ételünk, de azért majd dobálunk bele még szerintem ezt-azt. Kezdjünk neki. Mondjuk 1,5 liter vizet felteszek főni. Amint felfőtt a víz, nagyon egyszerű a dolgunk. Egy darab vörös hagymát így egyben belehelyezek. Jöhet bele így egyben a fokhagyma. És hát azért ilyen emberesebb darabokra, kockákra felszeleteltem a húsit, úgyhogy ezt is szépen belehelyezzük. Ez adok hozzá ízlés szerint, figyelj, 2 vagy 3 babérlevelet, én 3-at teszek hozzá. Egy darab zellert, ez növeli a férfiasságot, nem mintha a kamionban itt annyira kellene. És egyenlőre, szerintem ennyi vele, még egy kicsit főzöm, utána fűszerezem. Zellert egész nyugodtan, hogyha nem szereted, vagy nincs, akkor hagyd el. Nagyjából 10 perc főzés után sózom, hogy hát sóból inkább a végén szokás beletenni, nehogy az ember elsózza. Adok hozzá frissen őrölt borsot, adok hozzá egy csokor petrezselymet, ha nincs, akkor tegyél hozzá szárítottat. Jöhet bele a kihagyhatatlan schniedling ízlés szerint. Hozzáadom a kolbásznak a felét, így nagyjából 50 g-ot felkarikáztam, és ezt szépen hozzáadom. Hát vagy ugye úgy csináltad, hogy lepirítottad előtte, főzés szabadsága miénk. Én dobálok bele igazából mindent. Ha jó alapanyagokból főz az ember, el se tudja rontani. Nagyjából 20 perce fő itt a leves. A zeller az még nem puha, a hagyma sem. Viszont lassan hozzáadom a zöldségeket. Nézd, ilyen kis adagra jött ki. Ez egy jó marék, ez a sárgarépa és a petrezselyem. Karikáztam. Hagy főjenek össze az ízek, és a végén fogjuk hozzáadni a burgonyát. Nagyjából olyan, hát szerintem 30 perc főzés után. Én ezt mindig ízre szoktam, tehát hogy nézem, hogy mi hogy főtt meg benne, és a burgonyát így a végén lököm bele. Nagyon szép a színe, nagyon jó az illata, egy pici sót, illetve borsot még adtam hozzá. És kis lángon szépen itt rotyogtatom, tetőablak egyébként természetesen ki van nyitva. Belekerült a burgonya, nagyjából itt amikor félpuha a sárgarépa. Nézd, tehetünk bele tésztát, és ha van kedved, én nem hiszem, hogy tovább sűrítem.
így is elég sűrű, meg nem rontom el tésztával. Nézd, ez így tökéletes, és már csak a sűrítés maradt hátra. Mindjárt elkészül a levesünk, és megcsináljuk hozzá a habarást, amihez én kukoricalisztet használok. Kimérem nektek. Ezt azért is mérem ki, hogy aki nem jártas ebben, jó? Hogy az ízlés szerint az olyan félreérthető. Nézd, egy jó púpozott evőkanállal. Ez 20 g. Adok hozzá még egy felet, a 30 g még. Csaljunk egy picit. 32 g liszthez. Most ezt a Kauflandban vettem, ez 1,5% zsírtartalmú joghurt. Kérlek szépen 51 kilokalóriát tartalmaz 100 g. Én a tejfölt nem javaslom, na azért az már túlzás. Túl magas a kalóriatartalma. Ugye 30 g volt mondjuk a liszt, és adok hozzá 2, 3, 4, 5, így jön 180 g joghurtot, és ezzel simára keverem. Adok hozzá egy jókora adag Schniedlinget, egyet kavarok még rajta. Megcsináljuk a hőkiegyenlítést, ugye, ami azért fontos, különben ilyen darabos lesz a liszt, kicsapódik. Szerintem 2 evőkanállal, merőkanállal, bocsánat, adunk hozzá. Ezzel ismét simára keverem. Ezek ilyen fontos lépések, nincs benne semmi extra. És nekem ilyenkor édesanyám úgy tanította, hogy zárjam el a leves alatt a gázt. Tehát szépen simára van keverve, és egyszerűen beleengedjük. Ha nem elég sűrű, akkor még tehetsz hozzá. Nem mindig találja az ember elsőre, hogy milyen sűrű leves szeretne. Mondjuk azért ne főzelék állaga legyen, de szép színe van. De még micsoda illata van. A kolbászból, ahogy kifőtt ez a zsiradék, nézd már milyen szép színe van. Új, de csodálatos. A nyál összefutott úgy a pofámba, hogy és lassan nincs más hátra, mint a tálolás. Csodálatos a színe. Szerintem elég sűrű is. Ha szalonnás alapot csináltam volna, biztos, hogy még jobb lenne itt az állaga, de csodálatos ez a leves. Benne a Schniedling darabok. Remélem, hogy elnyerte a tetszéseteket, és ki is fogjátok próbálni. És mai utolsó ételünk egy olasz étel, amit a kómói határ közelében vámolás után ismertem meg. Ez egy nagyon egyszerű paradicsomos tészta. Igyekszem nektek az ilyen recepteket bemutatni, hogy aki még óckodna ettől a főzéstől, ő is találjon kedvére valót, hiszen ha belekezdel az egyszerűbbekkel, utána már meglátod, hogy a bonyolultabb ételeket is ki fogod majd próbálni. Csináljuk meg ezt az mai utolsó ételt. Következő ételünk elkészítéséhez szükségünk van 2 bögre vízre, ugyanis 1 bögre tésztából fogom elkészíteni a mai vacsorámat. Ez szerintem egy főre, főleg vacsorára bőven elegendő lesz. Szoktam beletenni egy csipet sót, és amint felfőtt a víz, akkor hozzáadjuk a tésztát, ami nagyon fontos, hogy minőségi tészta legyen. Ugye én is egyébként a könyvből szoktam főzni, és igyekeztem nektek úgy megcsinálni, ahogy a videókat is, hogy pontosan ki legyen mérve, és akit érdekel a kalóriája, annak ki is van számolva. Tehát felfőtt a vízünk, és ahogy a könyvben is írtuk, 1 bögre minőségi tésztát adok. Egyébként kimértem nektek, és ez pontosan 100 g ez a tészta. Többen kérdeztétek tőlem, hogy ezek az ételek honnan származnak, hiszen nagyon jó ízviláguk van. Először is például maradjunk ennél a mai ételnél, akkor mentem Svájcon keresztül tranzitba, előtte meg kell állnunk levámolni, még ugye Olaszországban, és a vámolás után én beültem egy étterembe, és én úgy szoktam, hogy mindig próbálgatok, mindig más tegyek, nyiss a világ felé, és akkor láttam ezt a paradicsomos tésztát, és annyira megtetszett, hiszen egyszerű, pillanatok alatt elkészül, nem kell hozzá semmi extra, tészta, só, bors, pici bazsalikom, passzírozott paradicsom, olívaolaj, parmezánsajt, tényleg egy nagyon-nagyon egyszerű étel, pillanatok alatt elkészül, és nagyon finom. Utána keresek erre recepteket, és saját ízlésemre szabom, és ugye így készült el a könyv, hogy 3, 4 vagy akár 5 alkalommal le kell főzzek egy ételt, mert én azt mondom, hogy ez az ízvilágomnak tökéletesen megfelelő, tehát méregetem ki pontosan, és így is írtam le nektek a könyvbe. Na most a tészta, ahogy elkészült,
Hagyok alatta egy korty főzővizet, vagy akár félre is önthetsz, hogy nehogy magába szívja, de azért ettől gyorsabbak leszünk. Viszont a tésztáról öntsük le a vizet, hogy megállítsuk ezáltal is a főzést. Ugye ezért is szokták például lehűteni a tésztát, hogy ne főjjön tovább. Egy picit visszahűtik. Még kell neki egy pár perc. Elkészült a tészta. Főző vizét én leöntöm. Ide egy másik bögrébe, nem baj, kerül bele egy-két tészta is. Fogok egy serpenyőt, és teszek bele, ismételten ugye van nálam ilyen sprés olívolaj. Ebből teszek bele egy minimálisat, és ebbe reszelünk fokhagymát. Ez pillanatok alatt el fog készülni, egy ilyen ducibb gerezdet választottam. Rendben, fokhagymánál fontos, hogy kis lángon készítsük, mert nagyon gyorsan meg tud égni. Tényleg egy-két percet. Mivel én egy krújt számoltam ki, úgy mértem ki, hogy ez 2 deci legyen, azért maradok az eredeti bevált tervnél. Nagyjából így egy ilyen bögrényi, bazsalikomos, passzírozott paradicsomot kikészítek. Van nálam finom napbor, ezt Egerszalókon vásároltam a Szent Andrea borházban. Nem tudom, hogy tudtátok-e, hogy az egri csillag az egri bikavérnek a testvére, tehát a fehér bor, ezt nem olyan régen alkották meg. Nagyon ízletes bor, úgyhogy próbáljátok ki, hogyha Eger környékén jártok. Adhatjuk is hozzá a paradicsomszószt. Így. Attól, hogy egyszerű egy étel, attól lesz igazán nagyszerű, hogy minőségi az alapanyag. Ez nagyon fontos része. Teszek hozzá egy csipet borsot és egy csipet sót. Na most bazsalikom annyira nem kellene, hiszen bazsalikomos a passzírozott paradicsomunk, de azért egy picit felfrissítjük. Így adok hozzá egy csipetet. A passzírozott paradicsomról azt kell tudjad, hogy ha elkezded így pirítani, a savanykás ízéből veszíteni fog, ugyancsak mint a paradicsom levesnél is, én ebből szoktam készíteni. Szintén ez a bazsalikomos, ez nagyon jó hozzá, mert ugye sokan meg vannak szokva, meg vannak áldva ezzel az édes ízvilággal, és cukrot tesznek bele, tehát azt véleményem szerint kerüld el mindenképp. Egy picit hagyd tovább főni, vagy pirítani a paradicsomot, és akkor meglátod, hogy sokkal édesebb lesz. Akárcsak például, mint a hagyma is, ugye a hagymalevest is fogok majd készíteni a közeljövőben, és azt is jól lepirítjuk, és édeskés lesz az íze. Itt azért vigyázni kell vele, hogy elég hamar tud ez csapkodni, és az nem lenne jó, hogyha mondjuk a bőrre rámenne. Ezért folyamatosan kavargatni kell, de adunk is hozzá egy kevés főzővizet, nem kell sok, tényleg egy nyelet. Így. Ezt szinte csak át kell melegíteni. Nagyon jó az illata. Nagyon kellemes. És akkor szerintem adhatjuk is hozzá a tésztát. Így. Jól összeforgatjuk. Oké, és ha elkészült, nincs más hátra, mint megszórni. Parmezán sajttal én bőségesen szoktam. El is készültünk, én úgy gondolom, nem fogom megtálalni. Ez így az igazi, egy pohár bor, serpenyőből betolva az arcba. Próbáljátok ki, mert egy nagyon-nagyon finom, ízletes és egyszerű étel. Ez lett volna a mai receptes videó, remélem, hogy tetszett nektek. Mondjátok el véleményeteket kommentben. Aki szeretné megvásárolni a könyvemet, aminek a tartalma ingyenesen is elérhető itt a YouTube-on, az a www.többmintkamionos.hu oldalon megteheti. Ha van kedvetek, tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!